Néztem én ezt a nemzetközi sajtótájékoztatót egy picit, így nem is rólad kérdeznek, nem? Hanem mit gondolsz a versenytársakról, mit gondolsz erről, arról, amarról, megint ezek a távolba mutató jövőbeli tervek, miben fogsz úszni 600 év múlva. Nem hiányolod, hogy megkérdezzék, hogy hogy vagy úgy egyébként, hogy nem, úgy hogy vagy? Kérdezzék azok, hogy jó vagyok-e, akik közel állnak hozzám, és azoktól tényleg érdekel, meg jól esik. Igen, én is megfigyeltem, hogy inkább, jó, nyilván Olaszország vagyunk, a saját, ugye ahogy nálunk otthon, ti többnyire a sajátunkról kérdeztek, ők ugyanúgy ezt megteszik itt. Szerintem ez így van rendjén, a saját sportolóik felé nyitnak inkább, de én is éreztem, hogy inkább most így arra véleményemre kíváncsiak, hogy én hogy látom ezt az egész felhozatot, az egész mezőnyt, hogy mi lesz, hogy lesz. Igazából nem tudtam, és nem is akartam nekik nem tudtam, és nem is akartam sok mindent mondani, mert azért előnyt minek adjak, mert lehetne sokat. Nyilvánvalóan nekem is megvannak a terveim, még hogyha nem is mondom, de azért megvannak. Volt-e idő már ünnepelni, átbeszélni azt, ami tegnap történt? Nem csak úgy hirtelen ott a medencében azt üvöltve egymásnak, hogy ott van, hanem egy picit át is beszélni, hogy mi hogy volt, vagy mi lehet ez ezután. Hát nyilvánvalóan hatalmas öröm volt, amikor láttam, hogy beér a célba, főleg úgy, hogy én a utolsó forduló még azt láttam, hogy ő még bőven a Rasetti mögött van. Kicsit bepánikoltam, hogy akkor ez így hogy lesz az utolsó 50-en. Szóval utolsó 50-et jött a Ricsi, hogy én is így meglepődtem. Célba érkeztem, ugye jó, oké, 52-0, elnéztem balra, és így vártam, hogy beérjenek, és így a Ricsi elől van. Na mondom, ez jó lesz. Örültem nyilvánvalóan. Jobban örültem az ő sikerének, mint a sajátomnak, tekintettel arra, hogy egy ilyen szerény 52-0-ás idővel, a legjobbamtól 1,7-tel elmaradva. Így próbáltam leplezni a saját hibámat azzal, hogy a Ricsit most kiemeltem. Jó, hát ez a saját hiba, ez ugye tudod mennyire hiba, hogy a világ legjobb 10 úszása közül így is most már 7 a tiéd ezzel az úszással, viszont az idei győzelmeid, a két VB arany Budapesten, az itteni három, valamitől mindig volt benne valami kuriózum. Ugye ott a világcsúcs, a 100 pillangó Budapesten az VB szinten egy új terep, egy új győzelem, és ugye itt van egy váltó, van a Ricsivel ketten a dobogón, a 100 pillangó már picit ki is lóg ebből, hogy valamiben mindig volt valami, ezt így észrevetted, hogy valami idén valami különleges, azért csak történt úgy is, hogy egy olimpia után vagy. Igen, és én nagyon-nagyon tudok örülni, hogy minden évre, minden versenyre marad a sors tartogat valami érdekeset, valami újat, amit még tényleg nem tapasztaltunk, és tényleg nem csak az van, hogy 0-24 Milák Kristóf van a címlapon, meg a szalagcímeken, hanem, hanem tényleg rajtam kívül is ott vannak a tehetséges úszók, és fejlődnek, és jönnek, és közösen alkotunk valami jót, valami szépet, valami motiválót. Annyit még itt az újítások meg a fejlődések kapcsán Sós Csaba mondta el nekünk, vagy árult el, hogy ő észrevette, hogy valami más talán a rajtodnál megváltozott, vagy legalábbis ő azt mondta, hogy hát óriásiakat ugrasz, és hogy ez minek köszönhető, mennyit készülsz erre. Azt korábban hallottuk, hogy a fordulókat külön edzővel végzed, vagy legalábbis segít benne valaki, de a rajt az ugyanebbe tartozik-e? Igen, a rajtjaim azok sokkal erősebbek, erőteljesebbek lettek, azért egyre jobban kezdek beérni abba a korba fizikálisan, amikor tényleg úgy jön a természetes erő, és én is erősödöm, meg még mellé a szárazföldi edzések és az úszó edzések. A forduló meg a rajt az más, az igazából csak ügyesség, az rengeteg gyakorlás, és tényleg azt számolgattuk, hogyha edzésen csinálok, minden edzés végén csinálok 3 darabot, 3 darab rajtot meg fordulót, azzal is egy hétnél már több száznál tartok. Több száz, és akkor még is elemeztük rendesen mindegyiket videóval. Nem egy olyan nagy ördöngőség, mint amire én gondoltam, de nagyon örülök, hogy végre valaki megmutatta nekem, hogy hogyan lehet ezt csinálni.
Egyelőre szerintem jó úton haladok. Erősebbek a rajtjaim, messzebbre ugrok, de maga még a reakcióidő még mindig ez a lassú 0,70-es, azt hiszem valamelyik 100 méternél, 100 pillangó vagy 100 gyorsnál ott volt 67-es, hát nálam az egy ilyen űrrajtidő. Arról már beszéltünk, hogy ez az év azért ezzel, hogy bejött egy budapesti VB is, így népszerűségben, felhajtásban, címlapokban, interjúkban, bármiben azért egy zajosabb év volt. Mennyit vett ki belőled most már, hogyha így a szezon végén vagyunk kb? Hát figyelj, nem foglalkoztat ez, mert igazából most arra vagyok ráhangolódva, hogy végre vége, és végre tudok pihenni, és végre ki tudok kapcsolódni. Szóval most nem pörög le a szemem előtt, hogy úristen, mi történt eddig, és úristen, mennyire rossz volt, hanem tényleg nem a múltba tekintek, hogy milyen rossz volt nekem, hanem a jövőben, hogy milyen jó lehet nekem még, és tényleg most azt foglalkoztat, hogy tényleg jól érezzem magam, kipihenjem magam, örülünk az eredményeknek, Balázsjal is, Feribával és a kis csapatunkkal. Ez most a pihenés ideje, és amikor majd visszajövünk edzeni, akkor átbeszéljük azt, hogy mi is történt valójában, és hogyan tudunk a hiányosságainkon túllépni. Jó, hát ezeket a hiányosságokat, ezeket fura még mindig hallani, de mekkora pihenő vár most rád? Pár héttel ezelőtt Balázs belengedett nekünk egy egyhónapos nyaralós kitérőt. Aztán mondtam neki, hogy lehet ez egy picit sok, neki is megvannak az érvei, hogy miért jó, nekem is megvannak az érveim, hogy miért nem jó. Én majd nyilvánvalóan kis szorgalmi munkát fogok vállalni egyénileg, de még meglátom, lesznek nekem is programjaim, lesznek nekem is kikapcsolódási lehetőségem, de aktív pihenést tartok, mint általában, és nem hagyom, hogy azért úgy elgyengüljek, vagy leépüljön az izom, amit nagy nehezen fölépítettünk. Most már igazából itt megint sajnos, nem sajnos, egy nagy hajrán van itt az olimpia, meg a jövő Fukuoka előtt, hogy tényleg oda kell figyelni minden egyes apró dologra, mert már annyira éles a helyzet, én is nagyon sok mindenben vállaltam, egyre több számot szeretnék úszni, és ezt nem lehet úgy megcsinálni, hogy elengedem magam. Szóval itt apró nüanszokon fog múlni az, hogy én hogyan tudok teljesíteni, és nem szeretném például azt megismételni, bár nagyon kevés idő volt a két szám között a 100 pille döntő és a 2 gyors középdöntő, hogy ott ugye nem sikerült döntőbe kerülni, pedig nagyon szerettem volna. És hogyha sikerült volna jól úsznom a középdöntőbe, akkor én már nagyon kipihenve mentem volna a döntőre. Ezt sajnálom, erre még várnom kell, de kíváncsian várom, hogy sikerült teljesítenem.